Sziasztok! Én Szolnok Judit vagyok, és szeretettel üdvözöllek benneteket a Zen Bloom világában, amelyet azért hívtam életre, hogy legyen egy olyan kis szigetecske mindannyiunk életében, ahova bármikor vissza tudtok vonulni, és találtok ott olyan eszközöket, nézőpontokat, amelyek abban segíthetnek nektek, hogy hogyan tudtok egy könnyedebb, boldogabb, teljesebb életet élni bármilyen körülmények között is. És hogy miért merem ezt ilyen magabiztosan kijelenteni, hogy ez lehetséges? Rólam azt érdemes tudni, hogy a sok minden mellett elsősorban 3 különleges gyerkőc anyukája vagyok, melyek közül 2 súlyos értelmi fogyatékkal élő autista gyermek. Akik hasonló helyzetben vagytok, és nézitek most ezt a videót, nektek egészen biztosan nem kell ezt elmagyarázni, hogy mit jelent egy ilyen életet élni, és azt gondolom, hogy akik nem vagytok ilyen helyzetben, nektek sem kell különösebb magyarázatot ehhez hozzáfűzni, hogy milyen kihívásokat jelent a mindennapokban egy ilyen nehezített pályán élni. Mégis azt mondom, hogy egy ilyen nehezített pályán is ugyanúgy lehetséges kiegyensúlyozottnak, egészségesnek és boldognak lenni. Akkor is, hogyha minden észérv és eddig hallott és látott dolog ez ellen szól. És hogy hogyan lehetséges ez, ezt szeretném nektek lépésről lépésre megmutatni. Jövök majd mindig ilyen kis videókkal, bejelentkezésekkel, olvashattok az oldalamon gondolatokat, megerősítéseket és mindenféle olyan dolgot, ami segítséget jelenthet nektek is abban, hogy ugyanilyen boldog, kiegyensúlyozott és örömteli életet tudjatok élni. És mielőtt mindenki most tovább menne és azt gondolná, hogy na jó, hát ez biztos, hogy nem lehetséges, hogy valaki mindig boldog és mindig örömteli az élete, igen, igazatok van, én is azt gondolom, hogy ez nem lehetséges, és szó sincs erről, hogy az én életem mindig boldog, és mindig mindenhol csak unikornisok és csillámpónik röpködnek. Nem, nekem is vannak olyan napjaim, amikor úgy kelek fel, hogy legszívesebben föl se kelnék, és kihúznám azt a napot a naptáramból, amikor aggódok, kétségbeesek, rossz kedvem van, szomorú vagyok, bármi. Azt gondolom, hogy ettől vagyunk emberek, ilyen az élet. A yin és a yang, a jó és a rossz egyszerre jelen van minden az életünkben, és ez mindig is így lesz, ha csak nem lépünk egy tibeti jógi szintjére, és egy hegy tetején ülve töltjük meditációval az egész életünket. Hát azt gondolom, hogy aki nem így él, mindenképpen találkozni fog az élet kihívásaival, de ott lehetőségünk van hozni egy döntést, hogy mit választunk, hogy hagyjuk, hogy a körülményeink áldozatai legyünk, vagy pedig azt mondjuk, hogy én leszek a körülményeim teremtője. Ezt az utat szeretném nektek megmutatni, hogy mit jelent ezen az úton járni. Nagyon fontosnak gondolom például, hogy hogyan indítjuk a napunkat. Ha megengeditek, hoztam most nektek egy kis napindító rövid gyakorlatot, leginkább is olyan élethelyzetekre, amikor mondjuk 5 perced van reggel bármire is. Jó? Nézd meg, hogy próbáld ki, hogy 5 perc alatt vajon tudod-e úgy máshogy indítani a napod, hogy ettől az egész napod más legyen. Jó? Képzeld el, hogy reggel felkelsz, felülsz az ágyban, összeteszed a 2 kezed, és hálát adsz azért, hogy ma is felébredtél, és hogy ma is egy csodákkal és lehetőségekkel teli nap vár rád. Ha van otthon illóolajod, akkor vedd a kezedbe, én ma a citromolajat fogom használni, cseppensd a tenyeredbe, dörzsöld össze. Jó, a citromolaj frissít, energetizál, jó kedvre hangol, és segít megérkezni a jelen pillanatba. Jó, majd állíts meg a mozdulatot, hunyd be a szemed, hozd az arcod elé, ne tedd rá, csak hozd elé, hogy érezd az illatot, szippancs bele egy jó mély lélegzetet az orrodon keresztül, és hosszan lassan fújd ki a levegőt a szádon keresztül.
És vegyél 5 jól eső mély lélegzetet. Az orrodon keresztül lélegezz be és ki. Csak az illatra figyelj, csak ezzel a finom illattal kapcsolódj, és a légzéseddel. Minden mást engedj most el. Nem baj, ha a gondolatok jönnek-mennek, nem baj, hogyha a külvilág zajai beszűrődnek, ezeket most hagyd figyelmen kívül, és te csak az illattal és a légzéssel kapcsolódj. És hogyha megvolt az 5 lélegzet, akkor csak puhán engedd le a tenyereket a combodra. Ha jól esik, akkor tartsd még egy picit lehúnyva a szemed, majd egy belégzéssel emeld a magasból a karokat, nézz föl, zárd össze a tenyereket, kilégzéssel húzd le a homlokodhoz, kérd, hogy mindig tiszták legyenek a gondolataid, húzd le a torkodhoz, kérd, hogy mindig tiszták legyenek a szavaid, és hozd le a szíved elé, és kérd, hogy mindig tiszták legyenek az érzéseid. És egy csodaszép napot kívánok nektek! Találkozunk legközelebb. Sziasztok!